Rock and roll craze is dying out? No, sir, I don't think it's dying. Június 14 este, pezsgő íze a számban, egy szexbomba édes teste, a finom remek és a lábban, az Aston Martin volánjánál öngyújtó lángja lobban, 320 lóerő, 8 hönger együtt robban, Cartier az óra, Yves Saint Laurent ing, két árpócos jachtom az öböl, kék vizén ring, Monte Carlo mellett a múlt szivar füst bevész, mikor 180-nal hajnalban hazafelé mész.